Sziasztok újra itt ebben a részben. Az első reggelinket ebben az évben Szilumamáéknál fogyasztottunk el, ugyanis itt aludtunk szilveszter után, a reggeli pedig nem más volt, mint virsli, kifli, sajt, tea és kencék, úgyhogy egy finom hotdoggal indítottuk 2026 első napját. Ebédre már itthon voltunk, és a maradékokat ettünk, én nem voltam éhes, úgyhogy én csak egy kis kenyeret ettem a maradék malachússal és uborkával, estére a maradék malachús pedig betöltöttem tortillába. Ez pedig a másnapi reggelim, egy gyors bekapós szalámis kenyér, és ettük a maradékokat még mindig, volt lencseleves. Mivel kaptam egy csomó káposztát, egy részét meg fogom csinálni rakott káposztának, olajon picit lepirítom, sózom, borsozom, csináltam egy darált húsos pörköltös alapot, amikor ez megfőtt, hozzáöntöttem a főtt rizst, összekevertem és rétegeztem egy énaiba. Miután összeraktam a rétegeket, a legfelső réteg egy kis tejföl volt, piros paprikával megszórva, és így sütöttem a sütőben. Délután én ettem egy ilyen mogyoros csokoládét, Marci vacsorára gyroszként ette a malachúst, csináltam öntetet hozzá és krumplit, mi pedig még mindig ettük a maradék malachúst, meleg szendvicsre raktam rá, amire került még sonka, piros arany, sajt és zöldségek. Gyors, bekapós, pirítós kenyér szalámival, ebédre zellel-krémleves csináltam, mert a fagyasztóban volt még egy fél zerrelem lefagyasztva, a második fogás pedig ugyanaz, mint a tegnapi, rakott káposzta. Ezen a napon bevásárolni és pótszilveszterezni is voltunk, és hazafele bementünk a helyi büfébe, ahonnan hoztunk elvitelre kajákat, úgyhogy elég megcsúszott a vacsoránk, ez pedig már a másnap reggelim, egy kis májas a Lidlből. Rakott káposztát nem kívántuk, így lefagyasztottam, helyette pörköltöt készítettem rövid csővel. Vacsorára Marci pörköltött evett tésztával, Vivike Mirelit pizzát választott, mi pedig meleg szendvicset csináltunk az airfryerbe, Aldis meleg szendvics krémmel és kencékkel. Sziasztok, itt a Miket ettemben. Gondoltam, bejelentkezek már ebbe a részbe, hát hellóka, még nem is jelentkeztem be, január 5 van, hétfő, harci helyzet, ugye elkezdődött az iskola, párom ment dolgozni, úgyhogy csendesen én vagyok itthon egyedül, és akkor mutatom is a reggelimet, amit berakok nektek, egy fél sajtos tangli, elfelezve, pikpárizsival, sajta, uborkával és teával, így indult ez a mai reggel, és hát képzeljétek el, erre a hétre ide hozzánk nagyon hideget mondanak, már ma azt mondták, hogy ónos eső és hó is lesz, de nagy hó, és hogy pénteken -13 fok lesz. A Fiat rosszalkodott reggel, alig akart beindulni, de beindult végül is, és hát a hét tematikája, nos, hát túl vagyunk az ünnepeken, nem tudom ti hogy vagytok vele, de mondjuk sokat én szerintem nem ettem, viszont rengeteg hús jutott a tányérra, és egy kicsit, megmondom őszintén, becsömöltem tőle, úgyhogy arra gondoltam, hogy a héten akkor nem is főzök semmit. Hát úgyhogy megrendeltem a teletálat, egész héten teletál lesz, és amúgy is akartam nektek egy teletálas videót forgatni, szóval ezen a héten teletálas ebédek lesznek, amit már valószínű láthattatok a teletálasban, mert hogy azt valószínű elődébb fogom kirakni, mint ezt a videót, szóval nektek már úgymond nem lesz meglepetés, viszont abban a videóban fogjátok látni a kóstolásokat, ebben a videóban csak megmutatom az ételeket, és akkor nekem mára, amit választottam, parascsorba lesz, nem nagy kalóriatartalmú, illetve egy szilvás rétest, hát ez igen, kevesebbet eszek meg, mint amennyit megbírnék enni, tehát visszafogom magamat, tehát 2 hotdog helyett 1 hotdog, stb. Nyilván. Egyébként voltunk hétvégén vásárolni az Aldiba, 48 000 forintot hagytunk ott, azért oda mentünk és nem a Lidlbe, mert a Lidlben nagyon-nagyon sokan voltak, nem készült videó, mert hogy képzeljétek el, az Aldi után hazajöttünk, elmentünk gyroszért,
és mentünk barátnőmékhez Pót szilveszterezni. Este 9:30-kor értünk haza, úgyhogy se előtte, se utána nem tudtam felvenni videóra. De a lényeg, tudom, hogy fosom a szót, van minden itthon. A fagyasztóba is vettünk egy-két dolgot, viszont hús nincs itthon. Nagyon minimális húsmennyiségek vannak, a hentes zárva van, a héten jön a nagy hóvihar, úgyhogy így jobbnak láttam a hétre betárazni a teletából. De mondom, mire ez a videó már felkerült, már rég megvan a teletár, sok volt a duma. Én most megyek dolgomra, mert 5-e van, fizetnem kell egy csomó dolgot, mennem kell a postára, a repontra, az ATM automatához, és van egy pár elintézni valóm, mint tankolás, stb. És most videóztam is, úgyhogy így indul ez a januári hét. Ha van kedvetek a sok dumálás után, akkor tartsatok velem! Teletál a mai ebéd, és akkor mondom is parasztcsorba, ez egy erdei zöldséges húsleves, húsival, zöldségekkel, és a második pedig szilvásrétes, úgyhogy ez a mai ebédem, ez jutott mára. És még van bőven a fazékba, nem szedtem ki az összest. Befaltam a fél liter csorbalevest és a szilvásrétest is. Isteni finom volt, úgyhogy ez nagyon megérte ez a mai. Remélem a holnap is ilyen finom lesz, majd mutatom. Végre sikerült nekem is beszereznem ezt a True Dates-es ízesített datóját, az Aldiba vásároltuk, fahéjas és isteni, imádom, nagyon-nagyon rá tud kapni az ember. Egyik ilyen kis uzsonna volt igazából, vacsorára bundás kenyér készült, mindenki azt evett, ahogy láthatjátok, én felturbóztam az enyémet sajttal és zöldségekkel. Reggelim egy fél kifli, párizsival, uborkával, keférrel és pogácsával. Sziasztok! Itt a Mike tettemben, a mai ebéd teletál, melegszik, forgatok a teletálásba is, illatos, omlós csirkemell zöldséges sült tésztával, 750 kalória, úgyhogy melegítem, megmutatom nektek, a kóstolást pedig már láttátok a teletálás videóban. Na hát itt is lenne az ebéd, majd vissza fogok jelentkezni, hogy megmutassam nektek, hogy mennyi marad, de szerintem meg fogom menni az egészet, úgyhogy ez jutott mára. Felvettem a kóstolást a teletálásnál, isteni finom. Na jó, most túloztam, isteni nem, de finom, lehetne egy kicsit szaftosabb, de nagyon örülök, hogy ezt választottam ma, és egy kicsit délelőtt rendbe raktam magam, hajat mostam, meg szemöldököt festettem, estére meg valószínű, hogy megizni fogunk. Kijött VIP stéknek ma az új burgerük, ami limitált, úgyhogy valószínű, hogy ha párom elfordul a mekéig, ebbe a 20 centis hóba, akkor az lesz a vacsi. Na hát ezt elfogyasztottam, úgyhogy nagyon jól esett, nagyon finom volt, és jól is laktam. Az új Mekis burger helyett megettük a maradék meleg szendvicskrémet uborkával és sajttal. Sziasztok! Most reggel voltam a Coopba venni húsokat, kifliket, zsemlét, joghurtot, és hatalmas hó esett nálunk, dupla parizeres, vagyis pikpárizsis zsömle, vajasan, sajttal, ketchuppal, zöldségekkel. Hát itt nem fogjátok látni, de egy ilyen nagyon nagy hó van nálunk, úgyhogy ki kellett ásni reggel a kocsit, de szerencsére kiástam és ment, és olyan jó volt hóban vezetni. Mutatom a mai teletálás ebédet. Most fogok majd kóstolni, szóval nem tudom, hogy milyen, de hogy zöldfűszeres, olibundában sült csirkemellszeletek, koktélparadicsomos, mozzarellás madársalátával és balzsam ezredes dressinggel, külön a dressing, külön a sali, ezen volt egy ilyen pokli, erre volt rajta a húsi, úgyhogy ez a mai ebédem. Marcinak ebédre készítettem frissen giroszt, mert rossz volt a kaja a menzán, és este a maradék húst kisütöttem, és akkor nekünk is girosz volt, ugyanúgy ettek a gyerekek is belőle, meg mi is, volt hozzá sült krumpli, meg a szokásos öntet, itt van feltállalva az enyém, zöldségekkel, öntettel, sajttal, és ez volt a vacsoránk aznap. Sziasztok! A héten felváltva visszük a gyerekeket, ma nem én viszem őket, úgyhogy hamarabb tudok reggelizni, 7:30 lesz. Bolti nagyon finom, egyébként házias pogácsa, sajt, szalámi, paradicsom, egy fél kefir, tea, ez a mai reggeli. Jövök majd vissza a teletálás ebéddel.
Sziasztok! Melegszik a teletálas tortilla, azt fogok enni. Egyébként van még gyrosz tegnapról, az megmarad így estére, mert amúgy a gyerekeknek ma nagyon jó ebéd lesz az étkezőben, paradicsomleves meg pörkölt. Úgyhogy most megkóstolom ezt a tortillát, aztán majd kiderül, hogy mennyire lakok vele jól, meg hogy mennyire finom. Így néz ki a tortilla, meg lett melegítve. A tortilla nagyon laktató volt, így délután már nem ettem semmit, estére a gyerekeknek leveles tésztából készítettem pizzát, nekünk pedig mindig volt a tegnapi gyroszhúsiból, nem sok, de annyira pont elég volt, hogy tortillába betöltsük zöldségekkel, és egy kaprosöntettel fogyasztottuk. Reggelin pirítós, a tegnap felbontott kefir másik fele, csirkemelsonka, uborka és sajt. Sziasztok, itt a Miket ettemben, a mai ebédem rakott bolonyai, úgyhogy melegítem is, a másik videóban már láthattátok, hogy kóstolok, hogy megeszem-e, nem tudom, de baromi jól néz ki, és éhes vagyok, ugyanis képzeljétek, reggel nem indult a kocsi, nem tudom ez miért jött ide. Az a lényeg, hogy korábban keltem ma, már 6 óra után pár perccel le akarsz merülni, kimentem a kocsihoz, nem indult, és úgy volt, hogy gyalog megyünk az iskolába, -15 fok volt itt nálunk reggel, de párom szerencsére el tudta vinni a gyerekeket, én pedig itt voltam ugye már reggel 7 előtt egyedül, úgyhogy reggel 7-től egyedül voltam, úgyhogy egy picit reggeliztem csak, meg pakoláztam, és azt veszem észre, hogy hoppá, már mindjárt 3:12 és nagyon éhes vagyok, úgyhogy melegítem a kaját, és majd mutatom, mennyi maradt. Itt is a mai ebéd, a legkalóriadúsabb étel a héten, kiveszek belőle és tálalok. Meg volt a kóstolás, szóval el fog fogyni ez a rakott bolonyai, viszont nem szedtem ki az összest, mert szerintem ez elég lesz. Jövök vissza majd az esti vacsival. A maradék bolonyait a gyerekek is megették, illetve ettek még hotdogot, ahogy én is, ahogy láthatjátok, egyet ettem, viszont azt jól felturbóztam zöldségekkel, sajttal és kencékkel. És bekapós szalámis, pirítós, paradicsommal, és elkészült a mai ebéd, zöldségleves, amiben van karfiol, répa és brokkoli, egy kis jászmínrés és sült csirkeszány, és miután megfőztem, kimentünk szánkózni, és építettünk egy nagyon kis cuki hóembert. Így, hogy már korán megfőztem, nem kellett sietni azzal, hogy főzni kell, és eléggé megéheztünk a kinti lét után, jól kiszellőztük magunkat, úgyhogy vált ránk a finom zöldségleves és a csirkeszány, amit én egy kis szilva befőttel fogyasztottam el. Délután elmentünk az Oceanbe bevásárolni, és hazafele pedig elmentünk a Mekibe, és végre elhoztuk VR Pistiéknek az új tripla cheesy és dupla cheesy sajtburgerét. Egyébként ezt mi kóstoltuk felnőttek, a gyerekek a szokásos menüket kérték, én a dupla húsos kóstoltam, párom a triplát, ő salátát kért hozzá, én pedig ezt a borsos krumplit. Finom volt, ám bár nem mondanám túlzottan nagynak, de az íze nagyon-nagyon jó volt, és hát pont őket néztük a tévébe, úgyhogy szerintem nagyon jól sikerült ez a kollaboráció. Gyors bekapós reggeli, fél kifli, szalámi, csedásalt, uborka és ketchup. Sziasztok, innen a konyhámból, mutatom mi jut mára, főztem egy kis friss jászmínrist, maradt még tegnapról csirkeszány, illetve nekünk a fagyasztóból babgulyás, a gyerekeknek pedig a tegnapi zöldségleves. A babgulyás egy vendégségről volt küldve, ott volt a fagyasztóból, úgyhogy kivettük, mert mi nem kívántuk annyira a zöldséglevest, illetve nem is volt annyi zöldségleves. A második fogáshoz pedig az Oceanben vásárolt noszlopi savanyúságot bontottuk meg, nagyon szeretjük, de nagyon régen nem vettünk már, nagyon felemelték az árát, ehhez volt még ugye a tegnapi csirkeszány és a frissen főzött rizs. Az Oceanben vásároltunk 2 csomag náldudvari debreceni csemege-kolbászt, amit az airfryerbe sütöttem meg, valakinek volt hozzá sült krumpli, valakinek krokett, én csak mustárral ettem és édes chili szósszal, valamint kenyérrel, nagyon-nagyon finom volt. A héten minden reggel péksütit sütök a gyerekeknek, itt éppen hotdogos és barackos sült az airfryerben. Jó reggelt, sziasztok itt a hétfői napon. A mai reggelim egészen rendhagyó lesz. A tegnapi kolbásznak a zsírját ugye kifogtam, úgyhogy kolbászsíros kenyér lesz, egy kis fermentált savanyú káposztával ebben a -15 fokban. El is készült, úgyhogy indulhat a hét, illetve ez a hétfői nap. Nagyon ritkán szoktam 10 óra izni, de most fogok
fél banán, egy kis szab, és egy fél ilyen pannakottás, jogobella, ilyen áfonyás. Úgyhogy ez a 10 óra, én végül is megeszem még ezt a másik fél banánt is. Hát a hét tematikája fagyasztóürítés lesz, ugyanis dugig van a fagyasztó. Igazából rengeteg mencsvár van benne, a hétvégén láthattátok, hogy el is lőttünk egy babgulyást, és szeretnék majd elmenni valamelyik nap, ami nem most lesz, bevásárolni. Bár hozzáteszem, január 12-e van, ami azt jelenti, hogy már lassan 2 hete itt vagyunk az új évben, nem volt még bevásárlós videó, és el is mondom, hogy miért. 2-ször voltunk az Aldiba, és egyszer az Oceanbe. Elég sokat hagytunk ott minden helyen, viszont ezeket hétvégén intéztük, ezeket a bevásárlásokat, családdal együtt, és általában esti órákra jöttünk haza, este 6, és nekem már olyankor nincs kedvem, és nem is akarok videózni, sötét volt. A lényeg, hogy vannak itthon felvágottak gyümölcsök, zöldségek, minden van itthon, kivétel hús, de a héten nyit a hentes, úgyhogy még amit vettem hétvégén a kóba, abból van egy kicsi. Na de a lényeg az, hogy ha külön nem főzök ebédet a gyerekeknek, mert nagyon jó a menzai kaja, bolonyai lesz és imádják, nekem pedig a hétre igazából a fagyasztóból, amit találok. Egyébként tegnap volt kolbász sütve, 10 ilyen kis kolbász volt ebbe a 2 csomagba, és 6-ot ettünk meg 4-en. És maradt még 4 sült kolbász, és úgy volt, hogy ma ahhoz készítek egy zöldba főzeléket, egy kolbász, egy zöldba főzelékot, szevasz és kalakkabát. De hát sajnos reggel úgy keltem, hogy én abszolút nem akarok ilyet enni, és ahogy láthattátok, reggel egy kolbászos kenyérrel indítottam, délelőtt ettem banánt, zabot, egy kis féljoghurtot, és akkor arra gondoltam, hogy az ebéd az legyen ilyen könnyebb ebéd. A mai ebéd pedig borsós bulgur lesz, és lesz egy kis rántott karfiol, ami mirelit, úgyhogy olaj nélkül tudom sütni az airfryerben, egy kis camembert sajttal, és még egy dolgot el akartam mondani, az elmúlt hetekben több boltot is bejártam, Lidl, Aldi, akkor voltunk, hát ennyi igazából, Coop édes savanyú szószt sehol nem találtunk. Az Aldiban volt egy nagyon jó édes savanyú chili szósz, így akartam mondani, de mondta az Aldis eladó, hogy nem, azt már kivették a forgalomból, vagy már nem árulják, és az a lényeg, hogy szombaton voltunk az Oceanben, több mint 3 órát voltunk, egyébként tűzriadó is volt, lehet, hogy már láttatok róla videót, vettünk 1-2 dolgot, noszlopi savanyúságokat, meg tényleg így egy kicsit úgymond körbenéztünk, mert én 1000 éve nem voltam ilyen nagy bevásárlóközpontban, és ott találtam édes chili szószt, viszont az Aldiban héten megint lesz akciós, de nem az a régi fajta, hanem a másik, úgyhogy még azt mindenképpen be akarom szerezni, mert napok óta ezt kívánom, és arra gondoltam, hogy akkor jó lesz a rántott karfiol mellé, kis édes chili szósz, úgyhogy ez a mai ebéd. Vacsorára akkor megesszük még a sült kolbászokat, és nagyjából ennyi. Ma hanyadika van? 12. Csütörtökön fogom lezárni ezt a videót, de megúszós lesz a hétvége, nem lesz nagy főzés, mert vendégségben megyünk. Ezt ebben a részben már nem rakom bele, azt majd a következő részben láthatjátok, de ha van kedvetek, akkor tartsatok velem. Készítem a sajtot, készítem a karfiolt, és aztán jövök vissza egy kis kóstolással, mert már régen volt. Na, itt is vagyok a mai ebéddel, rántott camembert, rántott karfiol és borsós bulgur, és ezt az édes chili szószt fogom menni a Maggitól, 1600 forintért vettük az Oceanbe, de ettől van olcsóbb is, majd az Aldiba a héten megyek, és szerintem az is lesz ugyanilyen finom, úgyhogy kóstolunk. Annyi, hogy elég híg ez a szósz, szóval nem tudtam szépen szedni. Na, itt is vagyok, kóstolunk, én közben átöltöztem, mert egy másik videóban vettem fel egy részletet, és nem akartam az új ruhámat leenni, és felkötöttem a hajamat is, hogy kényelmesebben tudjak kóstolni. Ezek ugye mirelitek, de szerintem kóstolós videó ezekből még nem volt, a Lidlbe vettem őket, rántott camembert. Régen nem szerettem a camembert, tehát most már mindenféle sajtot imádok. Van áfonyalekvárom is, azzal még finomabb, de jó lesz az édes chili is. Amúgy nagyon jó az édes chili szósz. Még receptet is adtak hozzá, hogyha valaki akar készíteni egy ilyen kínai kaját. Bulgur. Ezt képzeljétek el, ez a bulgur, egy kisebb kávés pohárnyi bulgur méret. Úgy megragadt, úgyhogy soknak tűnik, pedig abszolút nem az. Egy kis húsleves kockával főztem fel. Isteni finom, és nézzük a karfiolt, ami szintén a Lidlben van, és előre be volt ugye panírozva. Tökéletes. Úgyhogy ez a mai ebédem, elfogyasztom, aztán pedig megyek Marciért, mert a héten, illetve a múlt héten is minden nap érte mentem kocsival,
mert nagyon hideg van. Délután ettem egy kis májkrémes kenyeret egy fél paradicsommal, mert éhes voltam, este pedig még volt a sült kolbászból, abból ettem egyet, egy kis mustárral, édes csilisósszal és kenyérrel. Jó reggelt, sziasztok! Ma hamarabb reggelizek, barátnőm vittem a gyerekeket, volt még hotdog, kifli, vettem tegnap ilyen lapka, cheddar sajtot a kóba, virsli, tea, pirított hagyma, ketchup, mustár, és ma főzni fogok, jövök vissza az ebédekkel. Rengeteg megbontott alapanyag volt a fagyasztóba, amik már csak foglalták a helyet, úgyhogy ezekkel ma leszámolok, és főzök valami ebédet belőlük. Szóval ma én úgy fogok főzni, hogy ezeket a megbontottakat mindet el fogom használni. Fog készülni egy tartalmas leves, csirkemellel, zöldségekkel, amiben sok minden lesz, de legfőképpen ez a 3 bontott kis Mirelit cucc, és akkor ezek legalább már eltűnnek a fagyasztóba. Aztán a múltkor képzeljétek el, csináltam pirított zsemlemorzsát, és túl sok lett, és anyukám mondta, nyugodtan fagyasszam le, úgyhogy ez most jól fog jönni. Ezt majd csak kiolvad, és meghempergetem benne ezt a pár eperrel és túróval töltött gombócot, amit egyszer vettem a gyerekeknek, de nem ízlett, úgyhogy ezt ma megfőzöm és belerakom ebbe, illetve találtam egy kis aprított savanyú káposztát, vagy édes káposztát, megy ez is a levesbe, úgyhogy ma ennyivel kevesebb lesz a fagyasztóba, és nem foglalják a helyet ezek a dobozok sem. Erről a levesről már van külön videó a csatornámon, amit láthattatok, ezután pedig, ahogy mondtam is nektek, egy ilyen túrós epres gombócot fogyasztottam, közben már sütöm Marcinak a csirkehúst. Na hát sziasztok, itt amiket ettem be, kicsit megcsúsztam az ebéddel, az ebéd már régóta kész van, ez a tartalmas leves, amit valószínűleg egy másik videóban láthattok majd a kóstolást, itt csak megmutatom nektek, hogy hogy néz ki. Szakad a hó, live-oztam délelőtt, és mindjárt indulnom kell Marciért egy fél óra múlva, de még leforgatom ezt a kóstolást itt a másik részben, és örülök neki, hogy mindent megcsináltam. Marcinak készült gyrosz, neki krumplit kell még sütnöm, ha jön, illetve volt még a fagyasztóban ez az epergombócos, epergombócos túrós gombóc, de azt majd később veszek, mert rohanok, úgyhogy mutatom az ebédet, hogy mi készült ma. Elkészült ez a nagyon finom leves, amiből most szedni is fogok. Kóstolást a leveses videóban láthatjátok, ezután, ahogy pedig mondtam is nektek, gombócot ettem, egy darab túrógombócot, mert nagyon-nagyon sietnem kellett, sok töltelék nem volt benne, de legalább nem maradtam éhes utána. Hazahoztam Marcit a suliból, frissen tálaltam neki a giroszt, este pedig még mindig volt a giroszból, úgyhogy a gyerekek azt tettek, házi 1000 sziget öntettel. Jó reggelt, sziasztok! A tegnapi vacsorám az elmaradt, mert hogy képzeljétek el, iszonyat fejfájással küzdöttem délutántól estig, gyógyszert is kellett bevennem, nem voltam jól, úgyhogy nem is vacsoráztam, úgyhogy most már egy kicsit kezdek éhes lenni, de annyira még nem. Májkrémes, hagymás, sajtos kenyér, airfryerben egy kis zöldség tea, megy rá egy kis gulyáskrém, ebéd a tegnapi, van még ilyen kínai is leves, túrógombóc, illetve Marcinak fogok készíteni paprikás csirkét, mire megyek érte, úgyhogy ennyi. Hát sziasztok! Mutatom is az elkészült ebédet. Az egyik része az Marcinak lesz, illetve Vivikének, a gyerekeknek. Paprikás csirke tésztával, úgyhogy Marci ma ezt fog már enni, ha hazajött a suliból, mert ma megint olyan kaja van, paprikás krumpli, amit nem szeret, de estére is marad nekik belőle. Illetve nekem maradt még ez a kis kínai leves, amiről ide vagy ide kattintva láthattok már videót, mert meg is csináltam ma. Illetve van még a hűtőben túrógombóc, a fejem megint elkezdett fájni, úgyhogy lehet gyógyszer lesz a vége, de egyelőre kitartok. Mutatom az ebédet, és majd jövök vissza a vacsival is. Most egy picit sűrűbben szedtem, de van még benne lé. Ezt megeszem, aztán majd meglátom. És akkor még van így is plusz 2 ilyen epres túrógombóc. Hát sok töltelék nincs benne.
ahogy látjátok, de ez a második fogás, nem nyafogás. Délután kicsit éhes voltam, úgyhogy ettem egy kis mogyorós chipset, és párom az Aldiból hozott többek között egy édescsili szószt, amit említettem nektek, isteni finom és 800 pár forint volt, hozott többek között 2 Miralit pizzát, amit megsütöttünk, mi ezt 3-an eszegettük, Marci ette a maradék paprikás csirkét tésztával. Sziasztok, jó reggelt! Itt az utolsó napon ebben a részben nekem maradék pizza, Marci is vitt, és ütöttem a gyerekeknek kakaós csigát, és Vivike itthon reggelizik, jól látjátok, ma nem megy iskolába, nem beteg, de ma nem megy, és jövök vissza majd az ebéddel. Na sziasztok, itt amiket ettem be. Vivike itthon van, ahogy mondtam is nektek, délelőtt elugrottunk, most jöttünk haza, 3:12, Rossmann és Lidl, és mindjárt videózni fogok, de előtte ebédelünk, a mai ebédünk pedig Vivikének penne bolognese, amúgy van paprikás csirke is, de nem kívánjuk, illetve nekem székelykáposzta csirkemellel, szóval Vivike már eszi a bolonyaiát, én székelykáposztát eszek csirke mellel, és ha jön Marci, akkor neki pedig van még paprikás csirke, vagyis hát, hogyha elmentem ért egy óra múlva. Úgyhogy ennyi a mai ebédünk, semmi extra, jól bevásároltunk, egy másik videóban már láthattátok. Közben, amíg melegszik az ebéd, mutatom nektek, hogy megjött az új összenyoming, amit a vásárlós videóban már láthattatok, de majd lesz róla külön videó, ez nem csak egy idézőjelesen összenyomi, hanem ez egy kontakt grill, intelligens grill. Még én sem tudom, hogy mi hogy, de azt tudom, hogy több sütési hőfok és program van rajta. Hiányzott már az összenyomi, mert nincs meleg szendvicsütőnk. Tejföl nélkül ettem, mert nem volt itthon tejföl, a gyerekek ették még a maradék paprikás csirkét, Vivike meg semmilyen extrát nem evett, csak ilyen joghurtot, meg ilyen összevisszaságokat, mi pedig ettük ezt a 3 szendvicset, abból én egyet, párom 2-t, mert nem nagyon voltunk éhesek, és ezt az akciós salátát, ami 500 forint volt, ebből viszont egyet megettünk, a Lidlben vettem, volt hozzá szósz meg minden, úgyhogy nagyon-nagyon megérte. Ezzel a jelenettel zárom ezt a részt, ha tetszett nektek a videó, dobjatok egy lájkot, és ha nem tettétek, még iratkozzatok fel a csatornámra, találkozunk egy következő videóban, legyen szép napotok, sziasztok!